16 óra, folytatjuk műsorunkat itt a Főtér színpadán. Nagyon örülök, hogy ennyien eljöttek, ilyen sok kisgyermek van, és sivogatunk mindenkit ide a színpadhoz, ugyanis, mint láthatják, Kovácsovics Fruzsina és Csapa Tamár készenlétben. Fruzsi a 2007-es Csillag születik műsor döntőse volt, de ez bizonyára önök is tudhatják, illetve emlékeznek rá. Két felnőtteknek szóló lemez után elkészült első gyerekalbuma, az Elfeledett mézes csók, ami a 2013-as év legjobb gyermekalbuma lett, sőt fonogramdíjjal is jutalmazták. Fruzsi koncertjén, és itt most is majd egy mesevilágba, egy interaktív utazásra hívja a gyermekeket és a gyermek lelkű felnőtteket. A nézőtér itt a főtéren is majd játszótérré változik, van együtt mondókázás, együtt éneklés, és még sok-sok meglepetés. Én át is adom a szót Fruzsinak, jöjjön hát a Fruzsi muzsika, fogadják őt nagy szeretettel! Most hunyd be a szemed és ugorjunk be ebbe a pöttyös mesekönyvbe. Olyan ez, mint egy csodás álom, a mesevilág útját járom. Itt hetet hét színű virágok, pont az az illat, amit imádok. Ott hetet hét fejű sárkányok, a sűrű erdő most átvágunk, és a bárány felhő nekünk vége, vagy elegeli a felhő réted, ott messze látod, szívcsókot vált a tündér, meg a szivárvány, a polipintyóból integet, egy borostyán szemű kisgyerek. Hetet hét országon túl látod, bármi megtörténhet. Bele, param, param, tarárará, tarárárá. A kocska ringós tejút mellett veszünk fényes csillagtelket. A kocsi, a potya utas potyázik, a kis csikóval mókázik. Meglessük a boszorkányt, ahogy elátkozza a királylány. Az egy szarvúra felpattanunk, vágtatunk, lobog a szélhajunk. Itt hetet hét színű virágok, pont az az illat, amit úgy imádok. Ott hetet hét fejű sárkányok, a sűrű erdő most átvágunk, és a bárány felhő nekünk vége, hogy elegeri a felhő réted. Ott messze látod, szívcsókot vált a tündér, meg a szivárvány, a polipintyóból integet, egy borostyán szemű kisgyerek. Ebet hét országon túl látod, bármi megtörténhet. Itt hetet hét színű virágok, hát pont az illat, amit úgy imádok. Ott hetet hét fejű sárkányok, a sűrű erdő most átvágunk, és a bárány felhő nekünk vége, vagy lelegeli a felhő réteg. Ott messze látod, szívcsókot vált a tündér, meg a szivárvány, a kulipintyóból integet, egy korostyán szelű kisgyerek. Hetet hét országon túl látod, bármi megtörténhet veled. Az a kísérlek! Na hát, nagyon szépen köszönjük. Igaz, hogy már bemutattak engem, de azért úgy illik, hogy bemutatkozzam. Engem Fruzsinak hívnak, és most már biztosan tudjátok, hogy miért érkeztem ide hozzátok. De képzeljétek el, elhoztam én magammal Lacit, és ki tudja, hogy milyen hangszer van a kezében. Gitár bizonyán! És képzeljétek el, hozott magával még egy hangszert. Fülej csak nagyon! Hol is van?
Bizonyám, ez a dob. Na és képzeljétek el, elhoztam én magammal Dórit, és ki tudja az ő kezében milyen hangszer van. Hegedű, úgy bizonyám, nagyon okosak vagytok. Na hát ezekkel a hangszerekkel, no meg az énekhangunkkal érkeztünk ide hozzátok, hogy mi is egy kicsit jobban megismerjünk titeket, tegye fel az a kezét, aki szeret énekelni. Ohó, de jó. Tegye fel az a kezét, aki szeret táncolni. Ohó, akkor aki szeret kiabálni. Juhú, és aki szeret tapsolni. Nagyon klassz, mert hogy ma mindegyiket fogjuk itt csinálni. Fáztok egy kicsit? Igen. Igen? Van, aki igen. Na, hogyha figyeljetek, arra gondoltam, hogy kezdésnek, mivel azt mondtátok, hogy szerettek táncolni, Laci bácsi, figyelj csak, arra gondoltam, hogy egy kicsit megtáncoltathatnánk itt a gyerekeket, meg a felnőtteket, mondjuk egy olyan dal, ahol mikor azt csináljuk, hogy előre a kezedet, aztán hátra, tudod, aztán előre, meg rázzad. Na, hogy is van? Figyeljetek, gyerekek! Bárki szólhat, hogy nincs rendesen behangolva a gitár, én mindent megtettem. De most táncoljunk! Előre a kezeden, utána hátra. Előre a kezeden, utána hátra. Utána boogie-boogie, és aztán forgás. Tapsolj egyet, bajtás. Előre alábbra, utána hátra. Előre alábbra, utána hátra. Utána boogie-boogie, és aztán forgás. Tapsolj egyet, bajtás, előre a hajadra, utána hátra, előre a hajadra, utána rázzra, utána húgi-búgi, és aztán forgás. Tapsolj egyet, bajtás, előre a sapecokat, utána hátra, előre a sapkádat, utána rázzra, utána húgi-búgi, és aztán forgás, tapsolj egyet, bajtás! Egy gyorsuljunk föl! És találj ki valamit, hogy minden nem mondjuk hátra. Az orrunkat! Előre az orrodat, utána hátra, előre az orrokat, utána rázza, utána húgi-húgi, és aztán forgás, tapsolj egyet, bajtás! Előre a popót, utána hátra, előre a húgat, utána rázza, utána húgi-húgi, és aztán forgás, tapsolj egyet, bajtás! Ügyesek voltatok. Elértük a végsebességet. Ennél tovább. Ennél gyorsabban nem megy. Na, egy kicsit most már bemelegedtetek? Igen? Na, jól van akkor. Na, akkor szeretném elmesélni nektek azt az álmot, amit tegnap éjszaka álmodtam. Ti szoktatok álmodni? Tegye fel a kezét, aki szokott álmodni. Ilyen sokan is mikor szoktatok álmodni? Este bizonyám, éjszaka levegszünk, behúnyjuk a szemünket, és elrepülünk álomföldre. Na figyelj, nyugodtan jöhettek ám közelebb, nyugodtan. Nagyon-nagyon füleljetek az álmomra, füleljetek arra, hogy miről mesélek nektek, és majd ti megmondjátok, hogy szerintetek jó álom vagy rossz. Tegnap éjjel az ágyikomban lefekvésnél én azt kívántam, mikor anya leoltja a nagy lámpát, küldjön érte meg angyalkám. Anya kiment, álmos lettem, túl sötét volt, kicsit féltem, majd hirtelen nagy fénnyel leszállt az angyal, eljött értem. Megfogta a kezemet, én becsuktam a szememet. Úgy mászunk ki az ablakon, a pizsamában, ahogy voltam kinn a tetőn, ácsorogtam, vártam, mi lesz a folytatás. A szárnyára ültem, felrepültünk, repülés közben énekeltünk. Megérkeztünk egy másik világba, bárány felhők országába. Láttunk sok-sok színes békát, békatáncot eltáncoltál barlába. A jobb után a nagy is ott volt, felhőből volt, felhőcsókot rám csókot, rétest sütött. Meggyesen, figyelj, táncikáltunk körbe-körbe, barátom lett egy körbe-törbe, fúj.
turuljáztunk Káromban, autót vezettem a városban. Vagy itt nyaltam, búvárkodtam, felhőtóban vitorláztam, felhőfolyóban úsztam én. Báramáztam, bukfenceztem, párnák között hemperettem, láttam katicát, pettyesen. És aztán képzeljétek, gyerekek, elkezdett feljönni a napocska az égre, egyre jobban bevilágította a szobámat, és figyelj csak, mi történt ezután. Hirtelen reggel lett, anya bejött és ébresztett, na jó, én felkelek, ígérem, de most az álmom el kell mesélnem. Felhő országban jártam, és képzeld, anya, annyi csuda dolgot láttam. Éjjel-nappal táncoltam, szalmabálán ugrándoztam, ruhámat a vízbe dobtam, messzelenül futkároztam, futrinkával fogócskáztam, csillagokkal dobálóztam, szivárványok kézen álltam, jó hangosan kiabáltam, forogtam és elszédültem, puha fűtem, hátra döltem, lámát láttam, szedre szedtem, bozzátettem, kecskét fejtem. Jaj, anya, mondtam neki, holnap ugye eljössz velem te is. Hát köszönjük szépen. Na, mit gondoltok, gyerekek? Szerintetek jó álom volt, vagy rossz? Jó álom volt, olyan jó volt, hogy azt kívántam, bárcsak még sokáig álmodhatnám ezt a sok-sok csudaklasz dolgot. Említettem nektek egy angyalt az álmomban. Tudtok valami olyan karácsonyi dalt, amiben benne van az angyal? Amiben benne van az angyalka, figyelj! Hogy az angyalokat kérjük, hogy szálljanak le ide a földre hozzánk. Hogy is van? Szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek máva este minden kicsi ablakon, palotába és kunyhóba nagy örömet vigyetek, boldogságos ünnepet. Na, ki az, aki ismeri, tegye fel a kezét. Hát akkor jó hangosan énekelhetjük, hogy hát, ha meghallják az angyalkát. Figyelj! Szálljatok le, szálljatok le, karácsonyi angyalok, zörgessetek máva este minden pici ablakon, palotába és kunyhóba nagy örömet vigyetek, boldogságos ünnepet. Voltatok. Hát ez szuper jó, de nem tudom, hogy ott hátul hallották, de itt elől olyan gyönyörűen énekeltek a gyerekek, hogy csak ámulok és bámulok. Na de képzeljétek el, az álmomban volt még egy cirkusz is. Egy olyan cirkusz, amit elvarázsolt a gonosz boszorkány, és senki sem azt csinálta, amit kellett volna. De tudok egy varázsigét, amit ha megtanultok velem, és elmondjuk együtt jó hangosan, akkor vissza tudjuk változtatni. Segítetek nekem? Na, de akkor hangosabban segítetek nekem? Hát akkor nagyon szuper. Na, akkor figyelj, kifújom az orrom, és meg is tanítom nektek ezt a varázsigét. Na szóval. Bemelegítjük a lábunkat, hallásom. Bemelegítjük a kezünket. Egy kicsit a szánkat. Na, figyelj akkor, mondom. Szóval úgy szól a varázsige, hogy álljunk jó nagy terpeszbe, két kezünket tölcsérbe, kiabáljuk egyszerre, hepperedette, heppendre. Na figyelj, még egyszer megpróbáljuk. Tehát álljunk jó nagy terpeszbe, két kezünket tölcsérbe, kiabáljuk egyszerre, hepperedette, heppendre.
meg visszaveszem a kesztyűmet, mert nagyon fázik a kezem közben. És így nem lehet varázsolni. Na szóval ez lesz a varázs, igen. Amikor szól, akkor jó hangosan mondjuk. De hát azt én áruljátok már el nekem, hogy voltatok-e már cirkuszban? Igen? És kikkel találkozhatunk a cirkuszban? Kik vannak ott? Bohócokkal, hát mi? Igen? Senkivel, dehogy nem. Zsonglőrökkel. Zsonglőrökkel? Na hát még, gyere, mondjad. Gyere. Tűzzsonglőrökkel. Azzal is bizonyám, tűzzsonglőrökkel. Na hát még, gyere, mert nem tudok odáig nyúlni, mert a kezdet, de olyan sok réteg van rajtam, alig tudok mozogni. Kötéltáncos. Kötéltáncosokkal nagyon ügyes vagy. Hát, igen. Na figyeljetek, mert elmesélem nektek, hogy ebben a cirkuszban kik voltak, és hogy mi történt pontosan. Állom áll a cirkuszban, mert kinn már tömött sorokban, jegyet vált a tisztelt közönség. Na de a porommester elveszett, a vidám bohóc morcos lett, a kötéltáncos két bal lábba kelt. A jósnő fejét csóválja, na ha ez így megy tovább, nincs előadás. Hát bizony, így nem lehet előadást tartani, hát senki sem azt csinálja, amit kell. Bűvész Bálint pálcája összetört az ágyában, mert ráfeküdt a lusta oroszlán. Jaj! A kardnyelő meg kard helyett iszkalmában karót nyelt, a zsonglőr pedig lyukas markú lett. Jaj! A jósnő fejét csóválja, na ha ez így megy tovább, nincs előadás. Hát bizony, ez az egész tiszta örület. Örület, a cirkusz népen megveszett. Bizony, hogy megveszett. Csak a varázslat segíthet majd. Segíthet majd. Ha minden gyerek velem tart. Na hát gyerekek, tudjátok mit? Arra gondoltam, hogy szerintem úgy lenne hatásosabb a varázsige, hogyha ide feljönnétek mellém. Mit szóltok? Aki szeretné velem ezt a varázslatot megcsinálni, vagy mi varázsolni, akkor az jöjjön ide föl, gyertek ide föl hozzám, itt van a lépcső, ügyesen fel tudtok jönni egymás után, gyere, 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 segítek! Így masírozunk föl, az ügyes, hát te nagyon ügyes vagy, na gyertek ide egy kicsit arrébb, gyertek ide egy kupacba, úgy bizony, gyertek még, hát ez a varázsige így lesz igazán hatásos, hogyha itt vagytok mellettem. Tudjátok, az a terpeszes lesz, meg az a tölcsér, meg a heppenedeppe. Gyertek még egy kicsit beljebb, gyerekek. Gyere, te is el. Úgy. Na figyelj, hogyha már mindenki fönt lesz a színpadon. Jaj, akkor nem lépek rá senkire remélhetőleg. Na figyelj, akkor most mondjuk, aki lenn van, az is mondhatja. Figyelj, és álljunk jó nagy terpeszbe. Két kezünket tölcsérbe, kiabáljuk egyszerre, heppenedeppe, heppende! Még egyszer álljunk jó nagy terpeszbe, két kezünket tölcsérbe, kiabáljuk egyszerre, heppenedeppe, heppende! És láss csodát, a porommester megkerült, a bohóc felvidult, a bűvész pálcája összefort, a karnyelő pedig összeszedte minden bátorságát. Jaj! A nézőtér már dugikban, nők felvonulnak sorjában, a tapsviharban fülig ér a száj. A jósnő lábát lóbálja, na jól van, akkor lesz előadás. Hát bizony a téboly kötté vált, a varázslatunk jól bevált. Hát figyelj! Emlékezz majd hepperedeppe heppendre! Na hát meghajolunk, gyerekek! Nagyon ügyesek voltatok.
ti segítettetek nekem visszaváltoztatni ezt a cirkuszt, de ügyesek vagytok. Tényleg, ez csuda klassz volt. Én nem tudom, hogy hátul hallották-e, ez nagyon nehéz dolog ám, mert nem tudom mindenki ezt oda tartani a mikrofon, de én nagyon hangosan hallottam ám, hogy a gyerekek nagyon ügyesen mondták ezeket a szavakat. Na figyeljetek, hogyha már itt vagytok mellettem, és már a varázslásról volt szó, akkor játszunk egy olyat, hogy mondjuk nekem ez a varázspálcám, és mondjuk átváltoztatom... Neked mi a neved? Szabadság Fruzsina. Fruzsi a neved? Nagyon szép neved van. Szóval átváltoztatom mondjuk először Fruzsit, mondjuk cicává, aztán mondjuk kígyóvá, de csak játékból. Na nézzük meg, hogy mi is történne akkor, hogyha ez lenne a varázspálcám, és azt mondanám, hogy csiribú, csiribú, változ, cicává. Ha a Fruzsi cica lenne, tálkából tejet lefetyelne. Ha a Fruzsi kígyó lenne, bogos fára feltekeredne. Na nézzük, a te neved mi? Luca. Luca. Na, a Luca. Lucának ma van a névnapja, hát akkor egy nagy tapsot szeretnék kérni Lucának. Mert képzeljétek, tényleg hát 13-a ma van a névnapja, akkor most névnapi ajándékként átváltoztatjuk Lucát először mondjuk babává, aztán csigává. Na figyelj! Ha a Luca baba lenne, anya pociában ficeregne, de ha a Luca csiga lenne, a hátán egy házat cipelne. Na ki szeretné még megmondani a nevét, hogy elvarázsoljuk? Na mondjad! Lengyel Dorian. Dorian? És hogy szoktátok beszélni? Dorian? Hát na. Na akkor Doriant először átváltoztatjuk mondjuk ruhává, aztán mondjuk gólyává. Na figyelj! Ha a Dorian ruha lenne, mesztelen testeket fedne. Ha a Dorian gólya lenne, gólya lánynak kerepelne. Na, nézzük csak! Kosiba Amanda. Én nem értem, várjál, most mondjad. Kosiba Amanda. Amanda? És hogy szoktak téged becézni? Amanda? Nagyon jó! Hát feladjátok itt nekem ezekkel a gyönyörű nevekkel a leckét. Na, hát akkor mondjuk Amandát változtassuk át katonával, azután pedig Luffyvá. Ha az Amanda katona lenne, fegyverrel menetelne. De ha az Amanda Luffy lenne, fellegekben fellebegne. És képzeljétek el, van nekem egy nagyon-nagyon aranyos kis unokaöcsém, az Véti, akit én is így át szoktam változtatni. Mondjuk átváltoztatjuk, hogy Fruzsivá. Ha az Véti Fruzsi lenne, gyerekeknek énekelne. Én az Vétit nagyon szeretem, ha meglátom, meg is ölelem. Jó dolgokat csináljunk, hogyha lesz egy varázspálcánk, jó? Oké. Na hát, hogyha már itt vagytok, akkor táncoljunk még egyet, arra gondoltam, mert hogy az álmomban, képzeljétek el, voltak pingvinek is. És képzeljétek el, tanítottak nekem egy táncot. Egy olyan táncot, amit ha eltáncolunk, akkor egyszerűen pingvinekké tudunk változni. Na figyelj! Úgy szól a szöveg, és hozzá tánc, nyugodtan csináld, amit én. Hogy járnak a pingvinek? Mutassátok meg! Lent is lehet ám. Méhecske csoportosok. Meg katica csoportosok. Na figyelj! Szóval... Dülöngélve totyogjál, hadd lássam, körbe-körbe forogjál. Szárnyat csapkod, a lábad rászt, ilyen egyszerű, ez a pingvin tánc. És az a nagyon ügyes, aki kiabálja, hogy a pingvin tánc. Na figyelj, megpróbáljuk még egyszer, csak hogy jól menjen. Figyelj. Dülöngélve totyogjál, körbe-körbe forogjál. Szárnyat csapkod, a lábad rászt, ilyen egyszerű, ez a pingvin tánc. Na jó, hát ez szuper volt. Akkor most jöjjön a dal, és akkor, ahol mondom, ott meg táncolunk.
És még egy fegyveres pingvinünk is van. De jó ég! Két, há, és fehér a has, fekete a hát, a hóban látnák a lábunk nyomát. Ha épp a déli sarkon járnánk, ahol még ennél is hidegebb van, bálnákkal úszhatnánk, cipő nélkül ballagnánk. Ha épp a déli sarkon járnánk, figyelj, jön a tánc! Mert ha pingvin táncot táncolunk, mi is pingvinné válhatunk, a jégen hason csúszhatunk, ha vízből halakat falhatunk. Nem az gyülöngélben totyogjál, körbe-körbe forogjál, szárnya csapkodt a lábad ráz, ilyen egyszerű ez a pingvin tánc. A hóban alhatnánk, hideg lenne, de mi nem fáznánk, ha-ha. Ha épp a déli sarkon járnánk, bálnákkal úszhatnánk, cipő nélkül ballagnánk. Ha épp a déli sarkon járnánk, figyelj, jön a tánc! Mert ha pingvin táncot táncolunk, mi is pingvinné válhatunk. Ha jégen hason csúszhatunk, ha vízből halakat falhatunk, nem most ülünk élve. Körbe-körbe forogjál, szárnya csapkod a lábad ráz, ilyen egyszerű ez a pingvin tánc. Tánc, tánc, úgy tűnik kitört a láz, megőrülsz, amikor pingvint látsz, de megleshetem majd én is azt, hogy mennyire hideg ez a déli sark. Nézd, nézd, ahogyan változom át, megcsodálja az egész család, mert csapkodok, mert táncolok, és feketem, fehérem pislogok. Figyelj, hatásom! Lehet is! Na még egyszer! A pingvin táncot táncolunk, mi is pingvinné válhatunk, a jégen hason csúszhatunk, a vízből halakat farhatunk. Ne most ülöngélve totyogjál, körbe-körbe forogjál, szárnya csapkod a lábad ráz, ilyen egyszerű ez a pingvin tánc! Nagyon ügyesek voltatok, hát egy nagy tapsot szeretnék kérni a gyerekeknek. Nagyon-nagyon klasszak voltatok. Na, akkor most lesétálhatok egymás után, jó, sorba. Le ne pottyanjatok, és addig... Nézd meg, én meg már szegényem már harmadjára lépek át. Szerencse, hogy te ilyen erős vagy, és meg se kottyan neked, hogy én rálépek. Na, közben azt mondjátok meg nekem, ki tudja, hogy milyen évszak van most? Tél van bizonyám, és milyen hónap van? Na, mondjad! December. Na hát akkor bár a hó nem esik, de ismeritek-e azt a dalt, hogy? Ember, ember, december, hideg, morcos medve, sűrű hava szitálva, kiült a hegyekre. Ha, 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 havazik, he, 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 ki, hu, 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 hulla, ho, ki. Gyerekek, ki az, aki ezt ismeri, tegye fel a kezét. Hát akkor nagyon-nagyon hangosan énekeljétek. Figyeljetek, úgy fogjuk csinálni, hogy én mondom azt, hogy ha-ha-ha, és ti pedig azt, hogy havazik, he-he-he, hetekig, hu-hu-hu, hullahó, hi-hi-hi, jaj, de jó! És ennél föl is tesszük a kezünket, hogy jaj, de jó! Na figyelj, megpróbáljuk. Először lassan, aztán majd gyorsulhatunk. Ha, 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 havazik, he, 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 ki, hu, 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 hulla, hu, hi, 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 jaj, de jó! Kicsit gyorsabban. Ha, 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 havazik, he, he, he,
Voltatok. Szuper jó volt. Na hát képzétek el, most még eszembe jött, hogy azt sem mondtam nektek, ami varázslatra jutott egyébként eszembe. Képzeljétek el, a gonosz boszorkány engem nem is oly régen békává változtatott. Képzeljétek el, még varázspálcája sem volt, csak annyit mondott, csiribú csiribá, fruzsi, holnaptól legyél béka. És én felkeltem másnap reggel, és csak annyit tudtam mondani, hogy brek. Na hát, elmesélem nektek, hogy hogy is volt ez pontosan. Jaj, jaj! Hát nem így volt, hanem... Aki fázik, nyugodtan táncikálhat. Minden igaz volt. Egy napon a boszorkány a békás átkot szólta rám. Ami így szólt, addig, amíg meg nem csókol a kiválasztott szét királyfi, addig fogok a tóba nőni és sírva prengetni. Jaj! Addig leszek földszínű, míg ideér a szép szemű, és pattanunk a fehér lóra fel, s az átkom el. Figyelj csak, mi történt ezután! Heltek múltak a nappalok, az erdő bőszen hallgatott. Nem jött erre senki más, csak Tóbiás a félnótás. Na de én tudtam addig, amíg meg nem csókol a kiválasztott szép királyfi, addig fogok a tóban ülni és sírva prekek. Addig leszek zöld színű, még ideér a szép szemű, és pattanunk a fehér lóra fel, s az átkom elszelel. Na figyelj csak! Majd egy nap erre téve bedobtam a csábos énem ápolya ízű csókot lehet rá. Ide az arcomra a külsőn visszanyeltem, több legyen, de nem nyeltem, hát így szólt az én mesém. Emlékszem még, hogy sírtam én, elvarázsolt békaként. Na és akkor most csak kesztyűs tenyerünket mutassuk föl, mind a kettőt. Az a rossz a kesztyűből, hogyha összeütjük, nem lehet hallani, de próbáljuk meg. Addig kellett tóban úsznom és sírva bregegni. Jaj! Addig voltam zöld színű, míg ideért a szép szemű, és pattantunk a fehér lóra fel, s az átkom elszelel. S hát képzeljétek, a végén így lett happy end. Köszönjük szépen! Na mit gondoltok? Jó lehetett békának lenni, vagy rossz? Rossz volt, képzeljétek, ilyen nyalkás volt a bőröm is, hát annak a légynek sincsen túl jó íze, megmondom nektek őszintén, nagyon-nagyon nem finom. Na de aztán visszaváltoztam, és elmentem egy jó barátomhoz, Józsikához, meglátogattam, ha már így újra fruzsi lettem. Tudjátok, Józsika egy kicsit flugos, azt hiszem, hogy nincs ki mind a négy kereke. El is éneklem nektek, hogy milyen is ő. De azt mondtátok, hogy szerettek kiabálni, na most már akkor bizonyítsátok be, hogy így van ez? Igen! Na hát ennél sokkal hangosabban. Így van ez? Igen! Na hát erről van szó, gyerekek. Na hát,
Amikor felemelem a kezemet, így, akkor azt kellene jó hangosan kiabálni, hogy maj, szól! Mit jelent ez a szó? Ha elfelejted, Fuzsi maj, szól. Laci bácsi. Szóval, mit jelent az a szó? Eszik. Nagyon okos vagy, bizony. Na figyelj, kipróbáljuk. Tehát, maj, szól! Hadd hallja. Maj, szól! Amikor emelem a kezem, figyelj. Maj, szól! Na még egyszer. Maj, szól! Hangosabban. Maj, szól! Na, ez így nagyon jó lesz. Na hát akkor jöjjön a dal Józsikáról, és amikor megemelem a kezem, akkor meg nagyot kiáltunk. Józsika, Józsika csápol, rászkarikán hegedülget. Répa püré dala csendül, jaj, fancsalidó hasadüllet. Józsika, Józsika popszol, hasba büfölve a holdat. Az eherész puha gombóc, fénykeze vissza popozgat. Na figyelj! Józsika, Józsika, majd szól! Tuti mézzel a hagyma, sajtos eper, fagyi ikra, s kell csoki öntet a babra. Fúj! Józsika, Józsika alszik, forrottyogi kattyumasz az álma, zöld egerek és lila macskák, hát tömbbe szöszük kell a pána. Na figyelj, jó hangosan, Józsika! Józsika, majd szól! Tök tuti mézzel a hagyma, sajtos eper, fagyin ikra, s kell csoki öntet a babra. Na még egyszer, figyelj! Józsika, Józsika, majd szól! Tök tuti mézzel a hagyma, sajtos eper, fagyin ikra, fúj! Kell csoki öntet, na utoljára, leghangosabban, figyelj! Józsika, Józsika, majd szól! Tuti mézzel a hagyma, sajtos eper, fagyin ikra, kell csoki öntet a babra, de Józsika! Köszönöm szépen! Gyerekeink, nagyon-nagyon hangosak voltatok, hát ez szuper volt. Na akkor ilyen hangosan arra gondoltam, hogy mivel elég hideg van, kerekedjünk föl, s menjünk el a vásárba, és vásároljunk magunknak sok-sok állatot. Itt él víz idején, amit hazavihetünk. Mindenki gondoljon egy állatra, aminek tudja, hogy milyen hangot ad ki. Jó? Na! Laci bácsi, akkor induljunk el. Én meg kifújom az orrot. Én elmentem, fél pénzzel, gyúgot vettem a vásárba, fél pénzzel. Tyúkom mondja, kik rákot, kárkítjom, édes tyúkom, mégis van egy fél pénzem. Na hát, ha tyúk van, akkor mit vegyünk még mellé? Igyót? Hát előbb talán illen egy kakas a tyúk mellé, hogy legyenek tojások, nem? Na jó, legyen kakas. Én elmentem a vásárba fél pénzzel. Kakast vettem a vásárba fél pénzzel. Hadd halljam. Kakas mondja, kukuriku! Tyúkom mondja, kicsrákot, kárkittyom, édes tyúkom, mégis van egy fél pénzem. Na akkor most mit vegyünk? Mit? Macit? Macit? Mit mond a maci? Brom, brom. Hú, hát az jó félelmetes lesz, na nem baj. Én elmentem a vásárba fél pénzem. Macit vettem a vásárba fél pénzem. Maci mondja brum, brum, brum. Kakas mondja kukurikú. Tyúkom mondja kikrákot, kárkítjon,
van édes tyúkom, mégis van egy fél pénzem. Na most mit vegyünk? Kígyót? Jaj, de az nagyon félelmetes. Na jó, de vegyünk kígyót, mert te azt szeret. Azt is fogunk, nyugalom, csigavér. Na és mit mond a kígyó? Bizony, na hát akkor figyeljetek. Én elmentem a vásárba fél pénzzel. Kígyót vettem a vásárba fél pénzzel. Kígyó mondja, Maci mondja, brum, brum, brum. Kakas mondja, kukurintú. Tyúkom mondja, kicsrákot. Kári kittyó, édes tyúkom, mégis van egy fél pénzem. Na mondjad, mit szeretnél? Oroszlán. Hát ennyi félelmetes állat, te jószagú mállabokor. Reméljük nem esznek meg minket hazafelé. Hát akkor a következő az oroszlán, és mit mond az oroszlán? Hát jó, egyet fene. Na figyelj, akkor hadd halljam. Én elmentem a vásárba fél pénzem. Oroszlát vettem a vásárba fél pénzem. Oroszlán mondja, kígyó mondja, kakamaci mondja, brum, brum, brum. Kakas mondja, kakarintú, tyúkom mondja, kicsrákot. Kár kicsom, édes tyúkom, mégis van egy nagy utolsó fél pénzem. Na jó, kettő még. Egy kutya. Na mi? Kutya. Kutya? És mit mond a kutya? Hát na, na hát, wow, wow. Na figyelj, hadd halljam. Én elmentem a vásárba fél pénzem. Kutyát vettem a vásárba fél pénzem. Kutyám mondja, wow, wow, wow. Oroszlán mondja, wow. Kígyó mondja, Maci mondja, brum, brum, brum. Kakas mondja, kukurintú. Tyúkom mondja, kicsrákot. Kár kicsom, édes tyúkom, mégis van egy fél pénzem. Majd utolsó, még ő mondja. Malac. Malac. És mit mond a malac? Röf, röf, vagy... Akár így is lehet. Tehát figyelj, akkor lesz már malac. Mi volt? Mint mondtál, kutya, tehát malac, kutya, oroszlán, kígyó, maci, kakas és tyúk. Na de akkor most jó hangosan, mert ez lesz már az utolsó. Én elmentem a vásárba fél pénzem. Mit? Malac. Na, én elmentem a vásárba fél pénzen. Maracot vettem a vásárba fél pénzen. Malac mondja, röf, röf, röf. Kutya mondja, van, van, van. Disznó mondja, nem, már összekötjük. Dori, segíts nekünk. Küzdött az oroszlán. Oroszlán mondja, kígyó mondja, Maci mondja, kakas mondja, tyúkom mondja, kicsrákot, kári kicsom, éges tyúkom, elfogyott a fél pénzem. Gyerekek, köszönöm. Hát az az igazság, nem szoktam így ennyire elfelejteni, de én annyira megrémültem ezektől az állatoktól, képzeljétek el, hogy csak arra figyeltem, hogy hogy bújjak el azon a kocsin, hogy ne harapjon meg az oroszlán, vagy ez a kígyó ne marjon meg, úgyhogy na ez meleg helyzet volt. Na de, ki tudja megmondani, hogy mivel mentünk a vásárba? Fél pénzzel, nagyon okos vagy. Hát kocsival mentünk, méghozzá fakerekű kocsival. Hát is, nem tudom, emlékeztek-e, de úgy volt, hogy elindultunk föntről. És még lassan mentünk, aztán gyorsult az a kocsi, gyorsult, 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 nagyon gyorsan, és leértünk a dombról, megint lelassult. Hát valahogy úgy volt, figyelj, hogy lassan,
Futta a kocsi kereke, domboldalról lefele, kanyarog és tekereg, nevetnek a gyerekek. Kicsit gyorsul az a kocsi, hogy futta a kocsi kereke, domboldalról lefele, kanyarog és tekereg, nevetnek a gyerekek. Na még gyorsabban, futta a kocsi kereke, domboldalról lefele, kanyarog és tekerek, nevetnek a gyerekek. Na még gyorsabban, futta a kocsi kereke, domboldalról lefele, kanyarog és tekerek, nevetnek a gyerekek. Na leggyorsabban, futta a kocsi kereke, domboldalról lefele, kanyarog és tekerek, nevetnek a gyerekek. És újra lelassultunk. Na hát akkor húzzuk fel azt a kocsit, jó? Vissza a dombra. Gyertek erősen. De nehéz az a kocsi. Nehéz az a kocsi, de szerencsére fölértünk. Ez jó fárasztó volt, én már ki is melegettem. Na ráülünk és újra lassan indulunk. Futta a kocsi kereke, domboldalról lefele, kanyarog és tekerek, nevetnek a gyerekek. Futta a kocsi kereke, domboldalról lefele, kanyarog és tekerek, nevetnek a gyerekek. Futta a kocsi kereke, domboldalról lefele, kanyarog és tekerek, nevetnek a gyerekek. Futta a kocsi kereke, domboldalról lefele, kanyarog és tekerek. Na még gyorsabban! Futta a kocsi kereke, domboldalról lefele, kanyarog és tekerek, nevetnek a gyerekek. Futta a kocsi kereke, domboldalról lefele, kanyarog és tekerek, nevetnek a gyerekek. Kanyarog és tekerek, nevetnek a gyerekek, nevetnek a gyerekek. Mondjátok el, hogy énekeltetek-e valamit a télapónak, amikor nemrég erre járt? Na, mit énekeltetek, Tizéti? Igen. Az volt, hogy Mikulás, Mikulás. Csak képzeljétek el, ők úgy ismerik, öreg Mikulás. Képzeld el, Zéti, mi egy kicsit máshogy ismerjük, elénekeljük neked, jó? Benne vagy? Na figyelj, úgy ismerjük mi, hogy... Mikulás, Mikulás, kedves Mikulás, gyere már, minden gyerek vár. Krumpli, cukor, csokoládé, jaj, de jó, de a virgás jó gyereknek nem való. Mikulás, Mikulás, kedves Mikulás, gyere már, minden gyerek vár. Képzeld el, mi így ismerjük. Na hát, és még énekeltetek-e valamit a Mikulásnak? Te hármat is mondtál a Mikulásnak? Tényleg? Na és a többi gyerek? Na mondd, mit énekeltetek? Hát, ki ismeri a hullapelyest? Na hát akkor, hogyha valahol a Mikulás hal minket, mert éppen megy vissza a lapföldre, jó hangosan énekeljük el neki, hogy jövőre is jöjjön ám vissza. Hulla pejhes fehér hó, jöjj el kedves télapó, minden gyermek várva vár, vidám ének hangja száll, van zsákodban minden jó, piros alma mogyoró, jöjj el hozzánk, várunk rád, kedves öreg télapó, nagyszakállú télapó, jó gyermek barátja. Cukrot, piót, mogyorú, rejteget a zsákban, amerre jár reggelig, kis cipőcske megtelik, megtölti a télapó, ha ül.
azt mondjátok meg, gyerekek, nekem, hogy milyen ünnep közeleg. Bizonyám, karácsony. Na és azért mégiscsak a Jézuskának is éneklünk innen a távolból egyet. Például ismeritek-e azt, hogy kis karácsony, nagy karácsony? És énekelni is fogjátok? Nagyon klassz! Hát akkor Jézuska, akárhol is vagy, tudjuk, hogy már közeledsz felénk a fákkal, vagy az ajándékokkal, akkor ezt most neked énekeljük. Kis karácsony, nagy karácsony, kisült el már a kalácsony, ha kisült már ide véle, hadd egyen meg melegében. Jaj, de szép a karácsonyfa, ragyog rajta a sok gyertya. Itt egy szép könyv, ott egy labda. Jaj, de szép a karácsonyfa. Kezem, lábam, jaj, de fázik, csizmám sarkán jég szikrázik. Ha szikrázik, hadd szikrázzon, azért van ma szép karácsony. Béke szálljon minden házra, kis családra, nagy családra, karácsonyfa. Fenyőr ára, kincsél békét a világra. Nagyon ügyesek voltatok. Na hát mindenkinek nagyon-nagyon gyönyörű karácsony, kellemes ünnepeket kívánunk. Mi el is búcsúzunk tőletek. Szeretném, hogyha egy nagy-nagy tapssal jutalmaznátok Lacit és az ő hangszereit. Köszönöm szépen. Dórit és az ő hegedűjét. És akkor búcsúzóul szerintem, hogy ne fázzunk, járjuk el még egyszer azt a pingvin táncot, ezzel köszönünk el tőletek, de akkor most már mindenkit szeretnék látni, hogy táncol. Na figyelj! Ki, és fehér a has, fekete a hát, a hóban látnák a lábunk nyomát, ha épp a déli sarkon járnánk. Bálnákkal úszhatnánk, cipő nélkül baladnánk, ha épp az éli sarkon járnánk. Figyelj, jön a tánc! Mert ha pingvin táncot táncolunk, mi is pingvinné válhatunk. A jégen hason csúszhatunk, ha vízből halakat falhatunk, de most ülünk élve totyogjál, körbe-körbe forogjál, a szárnyak csapkolt a lábad rázd. Ilyen egyszerű ez a pingvin tánc! A hóban alhatnánk, hideg lenne, de mi nem fáznánk. Ha-ha, ha épp a déli sarkon járnánk. Bálnákkal úszhatnánk, cipő nélkül balladnánk, ha épp a déli sarkon járnánk. Mert ha pingvin táncot táncolunk, mi is pingvinné válhatunk, a jégen hason csúszhatunk, a vízből halakat falhatunk, de most ülünk élve tudyogjál, körbe-körbe forogjál, szárnyat csapkod a lábad rázd. Ilyen egyszerű ez a pingvin tánc, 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 úgy tűnik kitört a láz. Megőrülsz, amikor pingvint látsz, ugye megleshetem majd én is azt, hogy mennyire hideg a déli sark. Nézd, nézd, ahogyan változom át, megcsodálja az egész család. Mert sokkolok, mert táncolok, mert fekete fehérem is. Na, hadd lássam! Pingvin táncot táncolunk, mi is pingvinné válhatunk.
égen hason csúszhatunk, a vízből halakat farhatunk, de most ülöngél, nem totyogjál, körbe-körbe forogjál, szárnyak csapkod a lábon rá. Ez ilyen egyszerű, ez a Big Big Tánc! Hölgyeim és uraim, kedves gyerekek, Kovácsovics, Fruzsina, köszönjük szépen! Köszönöm szépen, nagyon ügyesek voltatok, sziasztok!